level. Itt a plac, és lehet keringőzni. Vegyél fel egy kötényt és gyerünk rattyig főzni. Gyere a fiam, ezzel nem tehetsz semmit. Olyan lesz a feje, mint egy kilóvekni kenyér. Ha eltudom szádat, szétütöm a szádat, eltudom a csontjai, mint egy legó várhatsz. Egy percet még megmosom a lábam. Kiverem a faszomat és rádom a tára. Forrász a nyakadra, kiskutya, így foglak sétálni a budapesti városba. Jánoska, igen, ez lesz a neve. Ha rám ezt nézni, eltudom a kezed. Addig leszel velem, amíg van benned élet. Nem látok bennem át, csak egy kiló férget. 10 forró pálya, 8 csak a házba. A srácok savat raknak a szájába. A sok fasznak a terrorista csapat. A célra elszakad. Gyilkolásba kezdünk, hullik a sok paraszt. Ha belépünk az ajtón, meghajoltok nekünk. Térden állva nyitunk, nyitva belül. Megéhezünk, beleszünk, lehet kurva élet, baszki, forrász, kötünk a rátok. A sok fasz fekszik, nem így, ez így nem tetszik. Yeah!